Józsi bácsi. Én vagyok az egyik fogadott fia. Volt egy előadás, amin a Jóska bácsi nagyon rosszul lett, és versben kellett beszélni, és ő versben ugyanabban a ritmusban, ahogy a saját szövege volt, az én nevemet kezdte elmondani. Vele együtt dolgoztam a Mauzóleumban. Nagyon jó partner volt. Kicsit a nagyapám. Szerintem csak én voltam az egyetlen fogadott fia. Úgy tűnik. Horváth Jóska bácsi. Így szokták emlegetni. Volt egy csók jelenet, és hát ugye én friss színésznőként gondoltam, hogy majd a Jóska bácsi így mondja nekem, hogy kell ez hogy kell. Hát nem mondta, hanem így úgy elkapott, hogy csak így lestem. Színész. Nem jut eszembe semmi. De a konditeremben láttam. Igen. A neve beugrik. Úgy értem, hogy ismerős. Rengeteg régi ilyen szórólap van a falon végig. De láttam, volt egy filmbejátszás. Nagyon nevetett. Iszonyatosan nevetett. Az ő volt, ugye?